Sziasztok! Én Máté vagyok, és ez egy új hardcore videó lenne. New hardcore. És aki azt mondaná, hogy Lucky Copy, az mondhatja nyugodtan, engem csak az érdekel, aki szereti a videóimat. És igen, belekezdtem a hálóba, és meghaltam. De nem úgy, hogy megölt, hanem így bugos lett az egész, és lezuhantam a föld mélyébe, és akkor betöltöttem újra a világot, és most betemettem minden magam a ház keretébe, és itt fogok lakni, és megcsináljuk a házat. Azt várom, hogy nappal legyen, mert akkor megkeressük a cuccainkat. Mert lehet, hogy visszaszpónolta, vagy nem tudom. De ugyanúgy beástam, mint a magam, sup, így ledobott a földre. Na, és azt szeretném mondani, hogy lehet, hogy lesz videó a barátaimmal. De főleg Benivel vagy Kopasz, annyi csatornája van, hogy az már hihetetlen. Remélem jön fel a nap. Tehát és arról szeretnék beszélni nektek, hogy most beteg vagyok, be van gyulladva a torkom, csak nem nagyon hallani, meg kötőhártyagyulladásom van, lehet, és akkor most tudok videózgatni, de nagyon keveset, mert azért rosszul is vagyok. Ha jól látom, jön fel a nap. És akkor igen, nem tudok sokat videózni most is, csak gyorsan elkezdem az első részt a hardcore-ban, meg építgetünk egy kicsit a házat, és elsőnek most, hogyha fel kell a nap, meghalnak a zombik, meg ezek, azonnal megyünk és visszaszerezzük a cuccot, mert elindultam homokért, és az is ott. Megy le a hold. És jön fel a nap. Jaj! Nem mész el innen. Így és jön fel a nap, hála jó Istennek. De van sok homok, úgyhogy jó. Szedünk fát, ott láttam 2 bárányt, azt meggyilkoljuk. Akkor most már leszállunk, és csak lerakjuk és alszunk. Így szerezzünk lapátot, és akkor így. Mert még ott is van, akkor pont itt van 3. De jó. Még azt hiszem ide leesett egy. Így 3 is.
Jaj, nem csinálta meg. Így. Azt mondja, hogy lapát, és ide jövünk, és kiszedjük innen. Már úgy haltam meg először, hogy el kellett bújnom, mert nem találtam hol a ház, és besötétedett. Nem találtam meg a ház. Úgyhogy most innen látható is, meg itt sok homok is van. Ezt innen szedjük, meg kell az üvegnek. Ezt eldobjuk, és akkor... Jaj, hirtelen... Hát és olyan 14 perces lesz jó. Ugye a YouTube nem enged 14-nél többet, vagy 15-nél többet, azt hiszem.